Sziasztok, Keres Ferenc vagyok, Logminnél dolgozom most már 2 éve. A Joiny terméken vagyok Engineering Manager. A feladatom az, hogy koordináljam a mérnök csapatot a Joiny-n belül, különös tekintettel a webes csapatokra. Arról szeretnék most beszélni, hogy hogyan osszuk fel a feladatainkat csapatok között. Értelemszerűen ez egy szintén folyamatos munkát igénylő feladat, hogy hogyan tudjuk mérhetővé és hogyan tudjuk tervezhetővé tenni egy adott feature, egy adott funkciónak a leszállítását, és hogyan tudunk úgy párhuzamosítani csapatok között, hogy ezzel az ő munkájukat is tudjuk segíteni, és a miénket sem vágjuk keresztbe. Értelemszerűen minden cégnek a saját stratégiáját kell erre választani, mivel a csapatfelosztás mindenhol más. Mi a csapatokat horizontálisan vágjuk, mivel annyira mély technológiai tudást igényel a teljes rendszer átlátása, és annyira sok megbeszélést igényel, hogyha minden csapatban minden egyes termékrészből és termékrészt tudó kollega részt vesz, akkor a meetingjeink azok ilyen 5-6 órára nyúlnak körülbelül. Ezért döntöttünk úgy, hogy inkább effektív irányba megyünk, és a csapatokat vertikálisan nem vágjuk, horizontálisan kezdjük el vágni, ami azt jelenti, hogy vannak külön webes csapatok, vannak külön backendes csapatok, vannak külön Windows-os alkalmazásfejlesztők, Mac-es alkalmazásfejlesztők, és a többi 14 csapat. Vertikális vágás esetén nagyon egyszerű dolgunk van. Egy csapat önállóan le tud szállítani egy feature-t top-down, ami azt jelenti, hogy a legelső adatbázis hívástól a legutolsó kliens hívásig képesek átlátni az egész folyamatot. Értelemszerűen az említett probléma itt is jelentkezik, rengeteg megbeszéléssel jár ez, rengeteg konzultációval jár ez. Mi a Joiny-nél Scrumban dolgozunk, ami azt jelenti, hogy feladatainkat 2 hetes ciklusokra bontjuk fel, és minden 2 hét után leülünk, és mindenki elmondja a tapasztalatait, megnézzük, hogy meddig jutottunk egy-egy modul lefejlesztésével, leszállításával. Vertikális csapat esetén ez a beszélgetés nagyon sokáig húzódhat, viszont, mint ahogy említettem is, egyben le tudnak szállítani egy feature-t, egyben le tudnak szállítani egy alkalmazásnak a top-down fejlesztését. Horizontális csapatoknál ez a feladat egy kicsit bonyolultabb, mint ahogy mi is dolgozunk, mivel a csapatainkat szinkronba kell hozni, főleg akkor, hogyha a határidő sürget minket, és megadott dátumra le kell szállítani, akkor az összes csapatnak a munkáját össze kell szinkronizálni, amit olyan segítséggel érünk el, hogy a sprinteknek az indulását, tehát a 2 hetes ciklusoknak az indulását kicsit elcsúsztatjuk egymástól. Ami azt jelenti, hogy az egyik csapaté indul hétfőn, a másiké indul szerdán, a harmadiké pedig indul pénteken, és ezáltal nagyon jól egymással el tudnak dolgozni, tehát az elkészült feladatokat át tudják adni egyből a következő csapatnak. Ideális esetben persze jobb, hogyha akár több héttel is valamelyik csapat a másik csapat előtt van, de ez a gyakorlatban nagyon nehezen kivitelezhető. A szeparált csapatoknál olyan problémával találkozhatunk, hogy nekik rengeteget kell beszélni arról, hogy egy adott feature hogyan lesz lefejlesztve, és igazából egy ilyen kontraktot kell a csapatok között létrehozni, hogy én ez alapján az interfész alapján fogom leszedni, lefejleszteni az egészet, és amikor ez a 2 összeér, ennek a 2-nek passzolnia kell. Értelemszerűen a gyakorlatban ez nincs így, tehát amikor mind a 2 csapat leszállítja azt, amit ő vállalt, itt van egy ilyen integrációs költség, ami jelentkezik, értelemszerűen egy vertikálisan vágott csapatoknál ez nem jelentkezik. Mivel hogy ott csapaton belül már ezeket az integrációs költségeket egyszerűen el tudják számolni fejlesztési költségbe, holott a horizontálisan vágott csapatoknál ez az integrációs költség igenis egy tetemes összeg lesz a végén. Amivel tudjuk segíteni ezt az integrációs költségnek a csökkentését, azok például a mocking, azaz ilyen rejtő adatoknak az alkalmazása, ami azt jelenti, hogy például a UI csapat, aki a felhasználói felületért felelős, ő tud dolgozni az nélkül, hogy akármelyik másik csapat is elkészülne az ő feladatával, mivel hogy azokat az adatokat, amiket ők fognak nekik adni, ők azt mondják, hogy ez már itt van, ez majd így fog kinézni, hogyha ők megcsinálják. A gyakorlatban lehet, hogy egy kicsit el fog térni, de nagyjából így fog kinézni. Szóval ők a saját munkájukat tudják tovább vinni az nélkül, hogy a másik csapat akármit is leszállítana. A másik csapat zavartalanul folytathatja a fejlesztést, amíg a UI csapat például elkészül a teljes feature-rel, majd a végén a 2 az össze lesz pattintva körülbelül, mint egy IKEA-s bútor. Én 2 dolgot ajánlanék. Az első az, hogy a vezetők üljenek le a csapattagokkal, üljenek le mindenkivel, és beszéljék át a mostani folyamataikat. Kérdezzék meg őket, hogy a vezetők mivel tehetnék könnyebbé a munkájukat, hogyan szervezzék át a csapatokat, és ez alapján határozzanak meg egy arany középutat. A második dolog pedig a tesztelés.
mind az autótesztelés, mind a manuális tesztelés, a folyamatos tesztelés végeredménye az lesz, hogy ezek az integrációs költségek, amik amúgy sokszor nagyon-nagyon magasra rúgnak, ezeket le tudjuk csökkenteni. Ne engedjük el a tesztelést soha.